Sziasztok! Ez nem egy mindennapi videó lesz, ahol sütni, főzni fogok, vagy dolgokat kóstolni. Ez a videó két ok miatt jön létre. Az egyik az az, hogy egy éves lett a csatorna, és már több mint 2500-an vagyunk, ami fantasztikus számomra. És a másik indok az az, hogy ennek alkalmából szerettem volna megragadni azt, hogy egy kicsit meséljek magamról, hogy jobban megismerjetek, és ezáltal legyen egy kicsit ilyen személyesebb kapcsolat is kialakítva. Úgyhogy remélem, hogy kíváncsiak vagytok egy ilyen videóra, vágjunk is bele! Mivel még nem csináltam soha ilyet, hogy így direktbe a kamerába beszélek, most Isten tudja hány percig, ezért mindenképpen ilyen témákra próbáltam bontani azt, hogy miről is fog szólni ez a videó, hogy ne az legyen, hogy nagyon elkalandozok a gondolataimban, és ilyen összevisszaság lesz az egész, úgyhogy egy kicsit igyekeztem összeszedni a gondolataimat, hogy legyen eleje meg vége ennek a videónak. Úgyhogy igazából az első téma az is, hogy ugye miért kezdtem el videózni. Ennek több oka is van igazából. Az egyik az az, hogy, és azt gondolom, hogy ez nem titok, hisz az online felületen, YouTube-on fent van, hogy a férjem is YouTubeozik, és most már jó pár éve csináljuk együtt azt a másik csatornát, de ott leginkább ő az arca a csatornának, és az angol nyelven van, és nagyon tetszik ennek az egész videózásnak a háttérmunkája. Már egy jó ideje gondolkodtam ezen, hogy lehet, hogy valami hasonlót én is szívesen csinálnék. És hát ugye én nagyon sok YouTube-ot is nézek, ahol sütnek, főznek mások, legyen az magyar vagy külföldi, és igazából innen jött az, hogy szeretnék én is ilyesmivel foglalkozni, ugye nagyon szeretek sütni, főzni, de mint azt már sokszor mondtam, én nem vagyok se cukrász, se szakács, úgyhogy ez csak is, amit én itthon anyukámtól tanultam, vagy másoktól, illetve saját kútfőből a tapasztalataimat rakom bele a mindennapi főzésembe. Ezért gondoltam arra, hogy szeretném ezt egyrészt másokkal is megosztani, hogy mi miket szoktunk enni, ugyebár van egy ilyen témájú sorozat is, illetve magamnak is szerettem volna egyfajta kihívást, ahol kreatív tudok lenni, hogy a komfortzónámon kívül legyek, mint például ebben a videóban is. Ez nekem nagyon idegen, hogy nagyon sokáig egy helyre kell beszélni, de bízom benne, hogy ez is menni fog idővel, és sokkal könnyebben ülök le egy ilyen beszélgetésre. Szóval én nem feltétlen azzal a céllal indítottam el ezt a csatornát, hogy majd most ebből Isten tudja mennyi pénzt tudok keresni. Tényleg szerettem volna valamit, ami úgy mindig kihívások elé tesz, és egyrészt motivál, hogy amúgy is, amit szeretek csinálni, azt rögzítsem, és ezt a szeretetemet másokkal is megosszam. Úgyhogy remélem, hogy hasonló növekedést tudunk produkálni így a következő időszakban. Nincsenek ilyen terveim, hogy nem tudom, 5 év múlva hol leszünk ezzel a csatornával. Nem szeretnék ilyen, nem tudom, elvárásokat tenni magam felé se, mert arra csak jobban rástresszelek. Én most élvezem azt, amit csinálok, és ezt szeretném csinálni addig, ameddig engedi a helyzet. Úgyhogy remélem, hogy még ezt egy jó ideig tudom folytatni. Egy kicsit szerettem volna arról is beszélni, hogy milyen videók voltak ugye a legelején a csatornán. Azok, akik már régóta követnek, ugye talán tudják, de sokan, akik ugye esetleg idén csatlakoztak, nem biztos, hogy a legelső, nem tudom, 10-15 videót is megnézték, amivel nincsen semmi probléma. De ott láthatják azt, hogy ugye nem szerepeltem a videókon egyáltalán, sőt, alámondás se volt a videókhoz, mert annyira idegen volt még ez az egész helyzet, hogy örültem annak, hogy fel tudtam venni azt, amit csinálnak, és nem kellett még azzal is foglalkozni, hogy valamit mondjak alá, vagy kiírjak szöveget, vagy bármi ilyesmi, úgyhogy ezzel úgymond bemelegítettem ezt az egész csatornát, hogy jöjjenek is ki videók, ahol főzök, de még nem raktam magam rögtön ugye úgymond, hogy mondják, ezt a hideg zuhany alá, úgyhogy idővel, amint ugye látjátok, már sokkal bátrabb voltam, hogy vagy a hangomat hallottátok,
illetve néha-néha megjelentem. Most meg már úgy szinte végig, ugye nem azt mondom, hogy rajta vagyok a videókon, de legalább az elején, közben meg a végén megjelenek, meg úgymond nem is azt szeretném annyira, hogy most engem kelljen nézni folyamatosan, hisz úgymond a fókusz az ugye inkább az ételek, de tudom nagyon jól, hogy inkább így lehet jobban egy kapcsolatot kialakítani azzal, akit nézel, hogyha úgymond tudjuk is, hogy hogyan néz ki, tehát hogy ezek ugye plusz érzelmeket váltanak ki. Ezért is gondoltam, hogy egy ilyen videó talán még egy kicsit jobban személyessé teszi ezt az egészet. Amit esetleg még akartam mondani, az az, hogyha aki szemfüles, az ugye láthatja, hogy a profilképem az egy ilyen kis megrajzolt figura, és csak szerettem volna innen is megköszönni drága férjemnek, hogy ezt megrajzolta nekem, és hogy az szerepel ott minden videó végén, illetve ugye a jobb alsó sarokban, úgyhogy az az ő érdeme. Amit ugye mostanság talán többet láttok már, és többet beszélek is róla, azok úgymond az ilyen vásárlási szokásaink, és itt kizárólag is csak az élelmiszerekről van szó. Én ehhez jelenleg legalábbis ragaszkodom, hogy csak erről szóljon a videó, hogy mi történik a konyhában, és minden, ami azzal kapcsolatos, tehát egyelőre én nem szeretném ezt jobban kitágítani. Hogyha valaki szeretné tudni azt, hogy amúgy a mindennapokban úgy mit csinálok, meg hasonló, Instagramon be lehet követni nyugodtan, és akkor ott láthatjátok, hogy merre járunk, meg hasonló. Most itt gondolok arra, hogy étterem vagy nyaralás, ilyesmi, de ebben a csatornában itt mindenképpen csak is a konyha körüli dolgok szerepelnek. Szóval a vásárlásra visszatérve, amint azt úgy láthatjátok, egy idő után szerintem látni lehet azt, hogy mik az ilyen rendszeres dolgok, amiket ugye veszünk. Na most nekünk több szupermarket is van így a környéken, de ami úgymond a legkényelmesebb, és közel van, az egy Lidl, ezért 90%-ban onnan vásárolunk. Amit ugye megfigyelhettek, hogy nagyon ritkán van, hogy veszünk valami rákcsát, vagy édességet. Ezt nem nagyon szoktuk már fogyasztani, max, hogyha vendégség jön, akkor persze az ember vesz ilyen dolgokat, meg akkor lehet bűnözni, meg itt nem is igazából a bűnözésről van szó, hogy igazából úgy nem is kívánjuk már ezeket. Tehát, hogyha édeset kívánunk, akkor tényleg legtöbbször inkább sütök valamit, mint hogy nem tudom, egy táblacsokit vegyek a boltban, meg mi nagyon szeretjük amúgy a magokat, tehát hogy nagyon sokszor azt nassoljuk így tévénézés közben inkább. Nagy ritkán veszünk ilyen tortilla chipseket, amihez akkor meg ugye csinálok valamilyen szószt, amiben ugye lehet mártogatni, most ez szalsza, vagy ugye ilyen avokádókrém. Illetve amit ugye nem láttok bevásárlásnál, azok az ilyen üdítők, soft italok, ugye mint a kóla, vagy bármilyen ilyen, nem tudom, narancslé, almalé. Almalét, körtelét, azt még úgy nagy-nagy ritkán szoktam venni, mert azért van, hogy én is megkívánom, de mi itthon szinte mindig csak szűrt vizet iszunk. Ez is olyasmi, amit akkor veszünk inkább, ilyen üdítőket, hogyha vendégek jönnek, vagy megyünk vendégségbe. És igazából most pont úgymond mi szerencsések is vagyunk, hisz ugye nem veszünk ilyen termékeket, amit ugye vissza kell váltani, hisz ugye most már 50 forint plusz van mindenen, és lehetne vinni szatyorszámra a dolgokat ezekhez a visszaváltó pontokhoz. Mi ide egyáltalán nem járunk, illetve bocsánat, szoktunk menni, egyrészt vagy segíteni szülőknek, vagy hogyha esetleg ugye sörös dobozok összegyűltek, így nem tudom, hetek alatt, mert most nem tudom, 2 darab miatt én meg nem indulok emiatt csak, hogy visszaváltsam. Úgyhogy ilyenek nálunk egyáltalán nincsenek a rendszeres bevásárló listán, és ezáltal én azt gondolom, hogy azért nagyon sok pénzt meg is tudunk spórolni, nagyon sok gyümölcsöt eszünk, zöldséget, sokszor van, hogy nem fogyasztunk húst pár napig, mert egyáltalán nem is kívánjuk, meg szeretünk is húsmentesen étkezni, ez nem jelenti azt, hogy vegetáriánusok vagyunk, mert egyáltalán nem, de szeretjük azokat a fajta recepteket vagy ételeket, amik nem tartalmaznak húst, úgyhogy ezek is olyan dolgok, amiből ugye látjátok azt, hogy nem költök, nem tudom, 20 000 forintot, vagy 25 000 forintot, vagy többet egy héten élelmiszerekre.
Annak köszönhetően, hogy 90%-ban mi itthonról dolgozunk, ezáltal úgymond szerencsések is vagyunk, és megtehetem azt, hogy főzök 2 naponta, hogy legyen itthon mit enni, és nagyon ritkán van, hogy esetleg kimegyünk egy kifőzdébe hozni valamit, vagy esetleg rendelünk. 2-3 hetente péntekenként szokott lenni az, hogy akkor most rendelünk egy pizzát, vagy rendelünk valamit, vagy elmegyünk egy étterembe, de ez havi egyszer igazából, úgyhogy mi azért itt ezekre úgy oda szoktunk figyelni, viszont emellett meg nem feltétlenül mindig csak is az akciós felvágottakat veszem meg, vagy csak az akciós húst. Úgyhogy így találjuk mi meg úgymond a balanszt, az egyensúlyt ebben az egész bevásárlásos sztoriban. Én nem szoktam mindig csütörtökön a Lidlbe rohanni, hogy csak az akciós termékeket megvegyem. Szoktam figyelni, meg hogyha van kuponom, akkor azt beváltom, mert ami kedvezményesebb vagy ingyen van, akkor természetesen az ember azt kiváltja, de itt is, hogyha most csak ilyen csokik, meg üdítők, meg ilyenekre vannak kuponok, akkor én ezekért nem szoktam elmenni, mert amúgy meg nem esszük. Most azért meg nem hozom haza, mert olcsóbb volt. Én gondolom értitek. Egy picit rátértem már így az étkezési szokásainkra, és szerintem már azért egész jól látjátok azt, miket ettünk videókból, hogy igyekszünk változatosan enni. Ez nem mindig van az, hogy ez egészséges is, mert azért szeretjük a jó magyaros ételeket is, de szeretjük az egészségesebb ételeket is. Az a lényeg, hogy próbáljuk tényleg itt is mindig egy hétre minimum előre megtervezem azt, hogy mit tegyünk, és figyelek arra, hogy akkor ne az legyen, hogy nem tudom, 3 napig tésztát eszünk, vagy 3 napig valami krumplisat, tehát hogy legyen egy kis változatosság a köretek terén, hogy igyekezzünk minél több zöldséget bevinni a főételbe, de hogyha oda valamiért nem passzol, akkor amúgy is a reggeli vagy a vacsora ahhoz 2-3 féle zöldség biztos, hogy mindig az asztalra kerül, tehát hogy próbáljuk így kompenzálni, hogyha az ebéd nem is volt a legegészségesebb, így akkor a reggeli meg a vacsora az, ami ezt kompenzálja. Amit még ugye kiemelnék, az az, hogy nem csak abban igyekszünk változatosak lenni, hogy most húsmentes vagy húsos ételeket eszünk, vagy a köretek micsodák. Azt is próbáljuk változatossá tenni, hogy nem mindig csak ilyen, nem tudom, magyaros ételeket együnk, hanem ugye tényleg variáljuk így az ázsiai, a mexikói, az olasz, meg hasonló, tehát hogy szeretjük a legtöbb nemzet konyháját igazából, és amit én is ugye meg tudok csinálni, azt próbáljuk ugye variálni. Úgyhogy ezzel próbáljuk így a mindennapjainkat egy kicsit változatosabbá tenni, és remélem, hogy ez ugye olyasmi dolog, amit úgymond ti is esetleg észrevettetek, vagy hogy úgymond szeretitek. Hát bízom benne, hogy szeretitek, hogyha már így itt vagyunk már ugye több mint 2500-an, hogy ez egy olyasmi dolog, amit tudok folytatni, és hogy akár néha új dolgokat is mutatni, amiket mi szeretünk, és ahogyan mi ezeket az ételeket fogyasztjuk. Mielőtt folytatjuk a videót, szeretném felhívni a figyelmet az egyik legjobb barátnőm vállalkozására. A céget Nitta Fashionnek hívják, és ruhaforgalmazással foglalkozik. A ruhákat egyenesen Olaszországból szállítatja be, illetve megy is ki személyesen beszerezni őket, gondosan kiválasztva minden egyes darabot. Rajtam is már láthatatok jó pár felsőt a videókban. Most köztük amúgy ez is. Nitta Fashion. Nagyon szeretem ezeket a termékeket, így a mindennapokra is nagyon kényelmesek, de a webshopján minden alkalomra találtok megfelelő darabot, legyen az a szorgos hétköznapokra, vagy munkahelyre, illetve ünnepélyes eseményre, mindenki talál magának valamit, vagy több terméket is. És most egy együttműködés keretén belül a mai naptól, október 19-től egy hétig, vagyis október 26-ig 15% kedvezményben részesültök, ha a Konyha24 kuponkódot használjátok vásárláskor. A leírásban minden pontos infót megtaláltok, ahol a webshopnak a linkjét is beteszem. Nézzetek körül, és remélem, hogy ti is megszeretitek, és találtok magatoknak valami szépet. Folytassuk a videót. Még talán ide, ha megengeditek, így az étkezési szokásokhoz
hoz illik szerintem, az az, hogy főleg most, hogy ugye jön a karácsony, meg hasonló, mi nem szoktunk a párommal, illetve bocsánat, a férjemmel ajándékokat venni egymásnak, semmilyen alkalomra. Mi inkább elmegyünk valahova egy jót enni, és hogy akkor úgymond ezzel az élménnyel gazdagodjunk, így ez ugye mindkét félnek ugye jó, nem csak az, akinek aznap éppen nem tudom, valamilyen szülinapja vagy névnapja van. Tehát például most is ugye, hogy jön a karácsony, akkor már így elkezdtünk gondolkodni azon, hogy hova menjünk el esetleg vacsorázni, ami egy kicsit alkalmibb hely, vagy úgy szebb hely, vagy már úgy régóta el szerettünk volna menni és kipróbálni, akkor az ilyen alkalmakra tartogatjuk, hogy elmenjünk egy ilyen helyre. Mert egyrészt, amikor már az ember, nem tudom, 1000 éve együtt van, akkor már most nem tudom, nem fogok neki egy pár zoknit venni, vagy hasonló, akkor inkább menjünk el egy jót enni. Röviden az elején említettem talán, de nem vagyok benne biztos, hogy nagyon sok YouTube-ot nézek, meg hát nézzünk mind a ketten igazából, de ugye amiket én úgy inkább nézni szoktam, azok ugye ilyen sütős-főzős csatornák, de akár ilyen beszélgetős csatornák is, vagy olyan tartalomgyártók, akik inkább erre fókuszálnak, de nagyon szeretek nézni takarítós videókat is. Ilyenkor igen, mindig előjön bennem az, hogy hát nekem is most már lassan kéne takarítani. De a lényeg, hogy ugye ilyen sütős-főzős videókat én sokat nézek, nagyon sok magyar előadót is nézek, illetve nagy magyar tartalomgyártót, de nagyon sok a külföldi is, és itt tényleg a ázsiai tartalomgyártóktól kezdve van amerikai, meg német, tehát hogy ezeket ugye angolul nézem. Egyrészt, hogy inspirálódjak, hogy akár ötleteket merítsek, és hogy mi az, amit én is a saját stílusomba ugye bele tudom illeszteni. Én azt gondolom, hogy ez teljesen normális, ugye, hogy az ember kicsit próbál meríteni ötletet máshonnan, és hogy mi az, ami ugye az embereknek a legjobban tetszik, de hogy még hű maradjak magamhoz, tehát hogy nem szeretném ugye, hogy nagyon most egy bizonyos trendnek megfelelni, és akkor azt követni, de egyáltalán nem tudok azonosulni vele, akkor biztos, hogy nem fogom beilleszteni a csatornámba. Amivel úgy próbálkozom, ugye azt már mondtam, hogy Instagramon úgy fent vagyok, mert ott ugye nagyon sok barátom is ugye bekövet, de most már nagyon sokan innen is oda átmentetek, úgyhogy köszönöm szépen. Ott ugye így a mindennapokat osztom meg. A TikTokkal próbálkozom, de hát azt kell mondjam, hogy számomra ez nagyon idegen. Egyrészt nézni, én sem vagyok benne biztos, hogy annyira élvezem nézni, amik ott fent vannak tartalmak, még az ilyen sütős-főzőseket is, de ugye az ember próbálkozik. Úgyhogy oda néha napján valamit feltöltök, de nem feltétlenül nekem az a célom, hogy ott úgymond törjek be, tehát én leginkább ide ugye a YouTube-ra fókuszálok, hogy itt felépítsek egy olyan közösséget, akik azonosulni tudnak azzal, amit én képviselek, és mindannyian szeretjük a sütés-főzést, vagy nézni, vagy csinálni is. Tehát, hogy nem baj, hogyha olyas valaki néz, aki csak nézni szereti a sütés-főzéseket, de amúgy meg nem annyira otthonos a konyhába. Úgyhogy itt mindkét oldal jelen lehet. És hát én azt gondolom, hogy én sem vagyok profi, nem is gondolom, hát tudom, és nem biztos, hogy mindig élesek a késeim, vagy hogy jól használok fel valamilyen alapanyagot, nálam is szokott odasülni dolog, vagy nem úgy készül el, ahogy azt gondoltam. Azért már az van, hogy nagyon ritkán van, hogy valami olyasmit csináltam, amit nem lehet megenni, tehát azért szerencsére ezt a szintet már túlléptem, viszont ezt is szerettem volna, hogy legyenek olyan dolgok is a videóban, amiből látszik, hogy én is csak egy ember vagyok, és hogy nekem sem sikerül mindig minden, mert hát ilyen a konyhában való tevékenykedés. Úgyhogy én ezeket szinte mindig benne is hagyom a videókban. Tehát ugye van egy külön videóm, ahol kísérleteztem egy tortarecepttel, és hát kinézetre nem úgy sikerült, szerencsére nagyon finom volt, de most nem döntöttem úgy, hogy akkor én ezt nem rakom fel ezt a videót, mert hát nem csodálatos a torta. De közben meg
nagyon finom lett, szóval értitek, tehát, hogy kicsit odasül a hús, vagy kicsit szárazabb lett a hús, vagy nem lett annyira omlós, attól még azt meg lehet enni, és én azt gondolom, hogy ilyen jeleneteket szeretnék ugyanúgy, hogy megjelenjen a csatornámon, hisz én is csak ember vagyok, és én is csinálhatok hibákat, és én azt gondolom, hogy ezt nem kell szégyelni egyáltalán. Egy kicsit talán arról beszélnék most, hogy milyen videók vannak ugye most, vagy hogy milyen videók várhatók a jövőben. Én azt gondolom, hogy ez a 3 téma, ugye a miket ettünk videók, a bevásárlós videók és ezek a kóstolós videók, ezek továbbra is biztos, hogy lesznek, ezt nagyon szeretitek is. Viszont szeretnék a jövőben olyan videókat is csinálni, ahol ismételten kísérletezek dolgokkal, és most itt gondolok olyan ételekre, amit amúgy nagyon szeretek, de én még soha nem csináltam, és most példaként, nem tudom, a stíriai metélt, az egy olyasmi, amit imádok, de én még soha nem álltam neki itthon, tehát az inkább az ilyen kicsit macerásabb ételekre gondolok, és hogy ezzel is igazából csak azt szeretném elérni, hogy egyrészt magamat egy kicsit nehéz helyzetbe hozzam, illetve hogy motiváljak másokat is arra, hogy nyugodtan próbáljunk ki új dolgokat, nem mindig ugyanaz legyen vasárnap az ebéd, meg hasonló, tehát hogy kicsit ilyen változatosságot bevinni a mindennapokban, és hogyha nem sikerül, akkor majd másodjára sikerülni fog. Szóval, hogy egy picit ezzel is magamat szeretném fejleszteni. Szeretnék majd a jövőben amúgy elmenni 1-2 ilyen sütésfőzős tanfolyamra, mert azért azt gondolom, hogy tök jó kis trükköket, meg praktikákat lehetne ugye eltanulni, de hogy itthon ugye szeretném magamat egy kicsit rákényszeríteni arra, hogy csináljak valami olyasmit, amit még nem csináltam soha, és amúgy meg szeretem. Illetve amit még talán ide raknék, az az, hogy ugye csináltam 2 videót is a Munchról, és én azóta ugye rendeltem is már párszor, de most már egy jó pár hónapja nem rendeltem munchos dolgot, és azt hallottam, vagy azt kezdtem hallani, hogy romlik a minőség, hogy milyen termékeket kap az ember, úgyhogy szerintem például ez is egy olyasmi, amit ismételten esetleg itt valamikor még így az év vége felé kipróbálok, hogy ez tényleg így van, mert én eddig mindig meg voltam vele elégedve. Nem tudom, hogy ti muncsoltatok-e már, és hogy nektek erről mi a véleményetek, vagy hogy szeretnétek-e, hogy ugye ilyen videó legyen a jövőben. Mindenképpen ezeket a visszajelzéseket nagyon köszönöm, hogy ezzel is ugye segítitek egy kicsit azt, hogy melyik az az irány, ami jobban tetszik ugye nektek is, és hogy amivel én is úgymond azonosulni tudok, mert például ezek a készételek is, ugye ebből is már 2-3 ilyen videót csináltam már, ahol ugye ilyen késztermékeket kóstoltam, és amúgy azok nagyon jól mennek a YouTube-on, és amúgy én is tökre élvezem, mert mindig, amikor bemegyek a boltba, most legyen az Lidl, Aldi is bármi, mindig úgy elmegyek ezek mellett, a termékek mellett, és így azon gondolkodom, hogy vajon ezek milyenek, kiveszi ezeket a termékeket, és hogy hasonló. És mivel a kíváncsiság furdal, ezért van, hogy ugye ezeket megvettem, és hogy úgymond akkor tényleg egy pár napig csak ezeket ettük, hogy akkor tudjak véleményt nyilvánítani. Úgyhogy például ez is olyasmi, amit biztos, hogy fogok csinálni még a jövőben, másfajta márkákkal, akik még ilyen termékeket csinálnak. Ezeket is amúgy izgatottan várom, mert van, amikor meglepődök, hogy amúgy egész jó, pedig ugye tényleg mindig arra gondolok, hogy ezek már mióta állnak úgy ott, és mikor lettek elkészítve, hogy ez akkor biztos, hogy nem jó, de közben meg tényleg vannak teljesen jó termékek köztük, úgyhogy ez ilyenkor mindig nekem is egy ilyen pozitív meglepetés. Ami még esetleg így eszembe jutott, az az, hogy sok más youtubernél szoktam látni, hogy élőznek, tehát hogy így live-oznak. Természetesen mindenféle tartalomgyártóról van szó. Keveset látok olyat, akik ugye ilyen sütés-főzéssel foglalkoznak, és azt élőben adják elő. Nem tudom, hogy ilyet fogok-e csinálni valaha, mert úgy
nem tudom egyelőre úgy elképzelni, hogy sütök, főzök, és akkor közben figyelni azt is, hogy ti esetleg írtok, és akkor arra válaszolni, tehát hogy azért az úgy elég necces, de tehát mivel vannak emberek, akik ezt csinálják, tehát valószínűleg ez megoldható, csak ismételten ez megint egy olyan dolog, ami számomra nagyon új lenne, és hát teljesen kizökkentene a komfortzónámból, ami ugye nem baj, szóval nem tudom, hogy ti szoktatok-e egyáltalán olyan tartalomgyártókat nézni, akik élőznek, és hogy ezekre ti bekapcsolódtok-e, vagy sem, és hogy ez olyasmi lenne esetleg, amit ti szívesen látnátok a jövőben. Megköszönöm, hogyha megírjátok kommentben, hogy egy kicsit tudjam azt, hogy ez olyasmi, amin ugye az ember gondolkodjon-e, vagy sem. És ha már így a tartalomgyártókról beszélünk, ti kiket szoktatok amúgy nézni? Amúgy ez is annyira érdekelne, hogy hozzátok is ugyanazok a tartalomgyártók jutnak el így a YouTube főoldalán, vagy sem. Főleg akik, itt leginkább arra gondolok, akik így sütés-főzéssel, vagy így a mindennapi élettel foglalkoznak. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hasonló embereket nézünk esetleg, vagy sem, mert amint mondtam, én nagyon sok magyar youtubert is követek, független attól, hogy most nem tudom, 500 feliratkozója van, vagy 40 000. Én, aki szimpatikus, azt megnézem. Én azt gondolom, hogy most úgy egész jól lefettem pár témát, nem tudom, hogy van-e olyasmi, amiről nem beszéltem, és esetleg érdekel titeket. Itt leginkább ugye arra gondolok, ami így a konyhán belül történik, tehát ilyen nagyon személyes kérdésekre nem biztos, hogy válaszolok. Minden, ami így sütés-főzéssel kapcsolatos, arra nagyon szívesen. Úgyhogy, ha van kérdés esetleg bennetek, akkor azt nyugodtan írjátok meg kommentben. Remélem, hogy úgymond érdekesnek tartottátok ezt a videót, és hogy tetszett. Ha szeretnétek, hogy legyen hasonló megint ilyen formátumban, akkor írjátok meg. És idővel valószínűleg ebben én is jobb leszek, hogy hogyan prezentáljam magam, vagy hogy hogyan vezessem le ezt a videót. Úgyhogy köszönöm, hogy végignézted, és hogyha tetszett a videó, akkor megköszönöm, hogyha dobsz egy lájkot, illetve hogyha olyas valaki vagy, aki még nem iratkozott fel a csatornára, akkor mindenképpen iratkozz fel, hogyha nem szeretnél lemaradni sütés-főzős videóról, kóstolós videóról, bevásárlós videóról, stb. És legközelebb találkozunk valószínűleg egy Miket ettünk videóban. Addig is legyen szép napotok, sziasztok!